9. kerületben, a híres Rádai utcában, a nagyon is népszerű Nándori cukrászda épületében mutatok nektek most egy másfél szobás eladó lakást. Ez az a 44 négyzetméteres lakás, és ezt a teraszrészt senki más nem használja. A jó állapotú társasház 5. emeletén van. Ahogy belépünk a lakásba, itt található a nappali, egy gardrób helyiséggel. A nappaliba klíma van felszerelve, és mindkét helyiségben gázkonvektor adja a meleget. A társasház anyagi helyzete stabil, és a tetőszerkezet 2 éve teljes felújításon esett át. Itt a konyha. A keleti tájolásának köszönhetően a lakás napfényes, világos, meglepően csendes. Mellette a fürdőszoba, a WC helység, és itt pedig a hálószoba. A vételárba a bútorok is beletartoznak. Mindkét szobában van légkondicionáló, továbbá a nappaliba is vetettek egy francia ágyat, így igazából ezt a lakást 2 diáknak is akár ki lehet albérletbe adni. Senki nem gondolná, hogy itt vagyunk a belváros közepén, a Bakás tér mellett, egy sarokra a Dunától, a Boráros tértől, és mégis ilyen csendes. Ha beleszerettél, keresd bátran, és gyere nézd meg! Ha ezt a lakást választod, akár minden nap itt reggelizhetsz, vagy délután beülhetsz egy kávéra.